felkérem Koncz Balázs országgyűlési képviselő jelöltet, hogy tartsanak beszédét. Köszönöm. Hagy mutatkozzak be egy pár szóba. Koncz Balázs vagyok, a Galga-Mente szülötte, kartali születésű, Kartalon nevelkedtem, ott gyermekeskedtem, itt az Aszódi Gimnáziumban és szakközépiskolában tanultam. Itt dolgoztam is, gyakorlatilag 1000 szállal kötődök a Galga-Mentéhez. Miután elvégeztem az iskolámat, elhelyezkedtem itt a Galga-Mentén, dolgoztam, és bevonultam utána katonának, megtettem azt, amit megkövetelt a haza, de miután visszakerültem a munkahelyemre, szembesültem azzal a helyzettel, hogy a multik nem mindig tartják be a szabályokat és a törvényeket, és valami olyasmit szerettem volna csinálni, amivel az embereknek segíthetek, ami tényleg fontos, ami tényleg olyan dolog, hogy számít. És keresztapám, aki önkéntes tűzoltó, inspirálására felszereltem, mint tűzoltó, és már több mint 8 és fél éve tűzoltó vagyok Budapesten, Kőbányán. Döntő erővel kerültünk be az Európa Parlamentbe, gyakorlatilag 3 darab embert juttattunk oda. És itt jön be a hitelesség kérdése. Kicsit nehéz erről beszélnem, mert az egyik ember az itt van mellettem, Szegedi Csanád. Itt jön be a hitelesség kérdése, hogy mi történt ezzel a 3 emberrel, aki oda került az Európa Parlamentbe. Azt mondta, hogy van egy szép brüsszeli fizetésem, egy kényelmes bársonyszékkel, fűtenek rám, semmi gondom, bajom nincsen, besimulok a rendszerbe, és én is pont ugyanolyan leszek, mint az összes többi, úgymond magyar Európa Parlamenti képviselő. Nem. Bejuttattunk 3 embert az Európa Parlamentbe, és az a 3 ember elkezdett dolgozni. Tudom, hogy a mennyiség nem minden, de ez a 3 ember sokkal több hozzászólást, sokkal több indítványt tett be, mint az összes többi. Több mint 80 darab hozzászólást és indítványt tettek közzé, és végre elmondhatjuk azt, hogy van magyar hang Európában. A Lisszaboni Szerződés után, miután ezt aláírtuk olvasatlanul, utána sajnos tudomásul kell vennünk, hogy az Európa Parlament és az Európa Bizottság az Magyarország fölé van rendelve, és gyakorlatilag a legfelső döntéshozó szervnél, a legfelső törvényhozói hatalomnál végre valahára van magyar hang. 3 fő pont van, amire mi kiéleztük a programunkat. Az egyik a biztonság, a második a munkahelyteremtés, és a harmadik az életminőség. A biztonság ez egy olyan dolog, ami minden egyes állampolgárnak joga van a személyes biztonságához, a vagyon biztonságához, a közlekedés biztonságához joga van. Ez egy természetes alapjog. Ezt az államnak biztosítania kell. Mindannyian tudjuk, hogy a 3-as úton a Bagi csomópontnál egy körforgalmat kell létrehozni. Ezt mi megcsináljuk. Túl sok karambol történt. Túl sok ember halt meg, túl sok ember sérült meg. Ez nem kérdés. Azt a körforgalmat meg kell csinálni, és mi ezt létre fogjuk hozni. A másik nagyon fontos, hogy településeken itt a Galga-Mentén létezik kamerarendszer. De ez olyan kamerarendszer, ami nagyon szép és nagyon jó, mert a polgármester úr láthatja azt, hogy mi történik a falujába, illetve visszanézheti magányába, hogy mi is történt. Illetve lehetőség van arra, hogy mondjuk egy gyilkosságnak a elkövetőit 3 nap múlva megtalálják, csak az a baj, hogy szerintem ez a gyilkosságnak az áldozatát ez nem boldogítja. Egy olyan kamerarendszert szeretnénk építeni a Galga-Mentének minden egyes településén, ami 24 órás megfigyelés alatt van. Egy olyan segédprogrammal, ami egyrészt mérjük a sebességet, tehát a gyorshajtókat ki tudjuk szűrni, másrészt pedig egy olyan lehetőséggel, hogy azokat a gépjárműveket, akik körzöttek, azokat ki tudjuk szűrni és el tudunk járni velük szemben. Tehát egy 24 órás figyelés alatt álló kamerarendszer, ami mellett van egy beavatkozó rendőri erő, és a központját Turába szeretnénk létrehozni, és Turából küldenénk át a gödöllői rendőrkapitányságra az adatokat. Azokat a polgárőr és nemzetőr szervezeteket, akik a Galga-Mentén vannak, kiemelten szeretnénk támogatni, sőt, mi több, ott azon a településen nincsenek polgárőr és nemzetőr szervezetek, szeretnék ilyeneket létrehozni.
A civileket szeretnénk belevonni a közbiztonságot érintő kérdésbe, tehát kiemelten szeretnénk őket támogatni. Szeretnénk a turai piacot és a turai nagybani piacot egy helyi kereskedelmi központtá fejleszteni, hogy a környező, egészséges, bio, magyar élelmiszereket közvetlenül a termelőktől lehessen megvásárolni, illetve közvetlenül a vásárlóknak tudják eladni az itteni termelők. Tehát egy helyi kereskedelmi központot szeretnénk itt létrehozni. Ehhez kapcsolódik, ami végülis ez nem szeretném, hogyha 4 év alatt létre tudnánk hozni, de egy hosszú távú program, hogy egy hűtőcsarnokot szeretnénk, egy zöldségfeldolgozó hűtőcsarnokot szeretnénk létrehozni itt a Galga völgyébe, lehetőség szerint a helyi termálforrásoknak a kihasználásával. Mindannyian tudjuk, hogy egy hőcserélővel a meleg víz akár hűteni is tud. Tehát egy lehetőségünk lenne arra, hogy munkahelyet teremtsünk itt a Galga mentén. Van egy olyan lehetőség Dányban, hogy egy európai szintű egészségügyi rekreációs központot hozzunk létre. Egyrészt ez nagymértékben kapcsolódik a Jobbiknak az egészségügyi programjához, mert ezzel szeretnénk támogatni, hogy helyben maradjon a jó minőségű magyar orvos, a képzett ápolónő, képzett orvosi csapat, illetve megint lehetőség lenne arra, hogy a helyi termelők azok egészséges magyar élelmiszert tudjanak eladni, tehát létre szeretnénk hozni Dányba egy európai szintű rekreációs központot, egészségügyi rekreációs központot. A másik, ami nagyon fontos, hogy az önkormányzatok meg tudják azt tenni, hogy a gazdasági vállalkozásai, Kft-k felveszik a profiljukba azt, hogy munkaerő közvetítés. Ezt mi támogatjuk, és ez a munkaerő közvetítésbe el lehet azt érni, hogy helyi embereket vegyenek fel, és ezeket a helyi embereket közvetítsék ki a helyi vállalkozókhoz. Ezt a multikkal nem lehet elérni, de a helyi vállalkozók, helyi kis és közepes vállalkozókkal el lehet azt érni, hogy lehetőség szerint itt Galga menti embereket alkalmazzanak, és a Galga mentén a munkanélküliséget így csökkentsük.